Sziasztok, Playhouse-osok! Itt vagyunk a Mondokonon, és találkoztam két cosplayessel, akik kérdeznék arról, hogy kik ők, milyen animéből vannak. Mutatkozzatok be, légy szíves! Hát sziasztok, én Ruki vagyok, az Inuyashából a Kagome nevezetű karakter vagyok. Én pedig Mituki, és a Inuyashából szintén Kikyo nevezetű karakter. És miért pont ezt a két karaktert választottátok? Csak röviden, mondjuk tetszik, vagy ilyesmi? Szerintem. Hát azért, mert nekünk igaziból ezzel az animével kezdődött minden, ez az egész japán kultúra, még az A+ miatt. Nekem is. Mióta jártok Mondokorra, illetve Play-re? Play-ra 1 éve járunk, Mondokorra pedig szerintem már 3 éve folyamatosan ki szoktunk jönni. A következő projektetek Play-re készül majd, ha jól tudom, az 2 LB lesz, hogy a passzívja kimegy, és a klónjával együtt. Ez az ötlet nekem nagyon tetszik, és ez pont hogy jött nektek? Milyen okból? Hát mi ikertestvérek vagyunk, és nagyon sokan mondták, hogy jó lenne, ha megcsinálnánk ezt a LeBlancot, mert ugye azok is teljesen ugyanúgy néznek ki. És már bele is kezdtünk a projektbe, úgyhogy versenyen is indulunk valószínűleg a Play-IT-n. Úgyhogy lehet szurkolni. Ott leszünk a Play-ten. Szóval még annyit, hogy a projekteket hogyan választjátok meg? Ugye mondtátok, hogy ezt ajánlották nektek a LeBlancokat, de amúgy, hogy választjátok? Szóval csak leültök és ötleteltek, hogy mi lenne megvalósítható, vagy van valami konkrét, hogy most mit néztetek meg éppen, és az bejönne? Hát igaziból én mindenképp úgy tartom, hogy olyat cosplayez, amit ismersz, vagy szeret. Én semmiképp sem fogok olyat cosplayezni, amit nem ismerek. Szóval általában mi válasszuk meg, hogy mik leszünk, mivel lolazunk, szeretjük LeBlancot is azért. Igaziból lehet, hogy ötlet volt másoknak, de igaziból mi is lolazunk, szóval jó ötlet, így megcsináljuk. Ennyi. Utolsó kérdésem az lenne, hogy milyen úgy így a Mondokon, hogy itt van a PC Guru Show is. Van-e valami negatív tapasztalatotok, vagy pozitív? Mit tudtak erről mondani? Igaziból én mindenképp örülök neki, mert nagy gamer vagyok, és igaziból örülök, hogy kicsit most már a anime, meg a konzol így kezd összeszokni, és nem pedig nagyon inkább lökik egymástól el őket.